A Vara napja egy ünnep, amit az Egyesült Emberi Birodalom, vagyis a United Empire of Earth minden évben október 27-én tart. Ezen a napon az emberek fekete és zöld színekkel díszített utcai fesztiválokat rendeznek, és baráti megemlékezéseket tartanak, hogy tisztelegjenek az elhunytak emléke előtt. Sokan olyan jelmezekbe bújnak, amik elhunyt embereket idéznek meg, mások pedig rémtörténeteket mesélnek, különösen olyanokat, amik az űrben történt rejtélyes eseményekről szólnak. A napot az emberek egyszerre tartják az élet örömének és a halál misztikumának ünnepeként. Az ünnep eredete 2557. október 27-ére nyúlik vissza. Ekkor tűnt el rejtélyes körülmények között a Vara nevű felfedezőhajó, ami a nemrég felfedezett Hades rendszer második bolygója körül keringett. A kapcsolat a Retor rendszer irányába már kora reggel megszakadt, miután a hajó kapitánya, Tisiphon Heptén, elküldte első jelentését az idegen, romos városokról, amiket a bolygón talált. Néhány órával később a hajó rendszerei is leálltak, és megszűnt minden automatikus státuszjelentés. Másnap kereső és mentőcsapatokat küldtek a területre, de sem a hajót, sem a legénységet soha nem találták meg. Egyetlen roncsdarabot vagy maradványt sem sikerült felfedezni. A Vara rejtélyes eltűnése után a következő években különféle pletykák kezdtek terjedni az űrszállítók és az utazók között. A szóbeszéd szerint valami gonosz dolog bujkált a Hades rendszerben. Sokan elkezdték elkerülni ezt a rendszert minden év október 27-én, mert azt beszélték, hogy ezen a napon a Vara hajó és legénysége visszatér a halálból, hogy kísértsen. A történetek sokfélék voltak, de mind ugyanarra a félelemre épültek, az űrutazás veszélyeire. Egyes történetekben a halott legénység titokban beszállt más hajókra, hogy szabotálja a létfontosságú rendszereket. Más változatokban a szellemek addig kísértették az élőket, amíg azok meg nem őrültek, és ki nem nyitották a saját hajójuk zsilipjeit. Megint más történetek szerint mentőcsapatok elhagyott hajókat találtak, amelyeken a megfagyott testek a legrosszabb pillanatban hirtelen életre keltek. Ezek a hátborzongató történetek máig a Vara napja szerves részét képezik. A legenda egyik könnyedebb változata egy olyan bátor utazóról szólt, aki a szerencse érdekében a Vara legénységének egyik tagjának öltözött. Ez a babona adta az ötletet ahhoz a szokáshoz, hogy az emberek az elhunytaknak öltöznek, hogy ezzel elkerüljék a balszerencsét az űrutazások során. A Terra bolygón, pontosabban a Terra 3-as világán, a fiatal ellenkultúra is felkarolta ezt a hiedelmet, és 2593. október 27-én megszervezték az első hivatalos Vara napja eseményt. Sokan az előző évben elhunyt imperátor, Ivar Messer jelmezét öltötték magukra. A hivatalos magyarázat szerint ezzel akarták elűzni a gonoszt, de a résztvevők által énekelt dalok inkább Messer halálát ünnepelték. A fia, második Deacon Messer, és a United Empire of Earth kormánya megpróbálta a felvételeket pozitív színben bemutatni. Azt hirdették, hogy ez egy szeretetteljes megemlékezés az elhunytakról, és 2594-ben már a kormány is támogatta a megemlékezéseket. 2595-ben pedig hivatalosan is bevezették a Vara napját, mint minden évben megtartott ünnepet. Ma ez a nap elsősorban az elhunytak tiszteletéről és az élet ünnepléséről szól. A Vara napján az emberek jelmezeket öltenek, elhunyt szeretteikre emlékeznek és rémtörténeteket mesélnek. Emellett számos más hagyomány is kialakult, amelyek a halottak ünnepéhez kapcsolódnak. Ilyen például a különleges ételek és italok fogyasztása, mint a léleksütemények és a jegesbor, a gyertyagyújtás, valamint a virrasztás egészen a hajnal első fényéig. Az űrállomásokon a mesterséges nappal-éjszaka ciklus jelzi az ünnepségek végét. Sok űrutazó balszerencsének tartja, ha kihagyja ezt a napot, mert úgy hiszik, ezzel magukra vonják a holtak haragját. Gyakori szokás,
hogy a családtagok vagy barátok előveszik az elhunyt szeretteik hologramjait, és fekete-zöld szalagokkal díszítik őket. Ez a színpáros a vara legénységének egyenruhájára utal. Akiknek nincs ilyen hologramjuk, sokszor egy híres, már elhunyt személy képét állítják ki helyette. A hosszú távú űrutazók és felfedezők még ma is igyekeznek elkerülni a Hades rendszert október végén, mondván, jobb nem kísérteni a sorsot.